Most, várjál, most. Szórjál! Szórjál, Dani, nagyobb, ez fölfelé. Most. Nem kéne, hogy az a kis baboslány is egyszer odálljon mellénk? Kriszti, hagyjáljon oda elétek ő is. Gyere! Gyere, nem csinálnak róla képet. Miért nem? Hát olyan szép ruhájával csinálnak. Mennyire edesem sétálni. Ja. Most már jó. Nagyon fáradva. Pedig olyan híres ebben a kis ruhában. Menj el, hogy egy fényképpen vagy a gyerek. Na, megkérdezném akkor a kedves násznépet, hogy csináljunk egy csoportképet. Ubamara sose ničelel Deva, deva, mangala O akeme, kamera Sajromen pučela Ubamara sose acela Deva, deva, vačarle Ubamara toka počine Eiro malen ašune Čavoren kugle zurale Ubamara čajori Baro drgavoj si ođili Činjiriki Ubamaro ciklije Šužije, ajde moli vojromeza Činjiriki Ubamaro ciklije Šužije, ajde moli vojromeza Čalale, romale Čalale, romale Čalale, romale Čalale, romale Ale nekera Zaromalen pučela Ode orifusu i čudela Deva, deva, sačarle Ubamaru vojte arese Eiro malena šune Čavoren kugle šukare Životo si igi špil Tradelarom ajroni Činjiriki Ubamaro ciklije Čužije, ajde moli vojromeca Činjiriki Ubamaro ciklije Čužije, ajde moli vojromeca Čalale, romale Čalale, romale Čalale, romale Čalale, romale Ajde kila Saromalen pučela Ubamara sose očela Deva, deva, čarle Ubamara počine Eiro malena šune Začaure kugle zurale Ubamara čajori Baro grgavoci ođili Ubamaro ciklije
lánynek születtem. Az én babám, a legszebbik kincsem, mert a nézését meg a járását, csípőjének a ringását 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. Az én babám, falu legszebb lánya, hogy ne volna, hisz én vagyok a párja, mert a nézését meg a járását, csípőjének a ringását 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám, mert a nézését meg a járását, csípőjének a ringását 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. S most mondja a Suhai Gyurika: bekötöm lovamat piros almafához, bekötöm szívemet gyenge violához, lovamat eloldom, mikor a hold felkel, te tőled én violám, csak a halál old el. Mert a nézését, a meg a járását, csípőjének a ringását 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. Mert a nézését, meg a járását, csípőjének a ringását 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. Gyurika mo! Chorrosimas, chorres que era cagilem, murigaji, chordas pangelove, agye szababan vajlem, lásek úred megkindem, tájbikindem parodem, murivák mezumadem.
Már nem! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Tegyétek szét! Oda megy Budapest felé, tessék, oda, ott a kettő, hogy megy, oda néz! Engedjétek el! A Ferrari nyert, Boci! A Ferrari nyert! Ki az első? Azt engednek a videót! De jó! Nagyon jó! Jó, nem baj! Oda nézünk, hogy elmentek! Hol a lila? Nem látom! Hol a lila? Csak a lila! Bement Pestre. De szép! Viszi a szél! Úristen, de szép! Ott a kék, alul! De szép! Ugye? És úgy hát csak... Ott valamelyik az nagy piszkosul elment. Igen. Jó időt fut. Csak lehet Németországba szállni. Jó, oda néz. Ja, nekik Szlovákiából jött. Szlovákiából jött vissza. Mondjuk arra akkor pótot kéne fizetni, az külföldről jön, majd akkor rá kell fizetni a bélyegre. Ez csak Magyarországi bélyeget. Elolvasztod a szöveget, hogy mi volt rajta? Gépet ide, vagy nem fotózom. Bocsánat. Nagyon jó! Hogy egy nézd! Selfie? De nagyon oda néz. Pillanat. De most egy kicsit följebb, jó? Annyi. De jó! Már nem is lehet látni szinte. Nagyon. Elmentem. Sziasztok! Várjátok, ha vissza... Kíváncsi vagyok, ki fogjátok megkapni. Persze, mehet. Sokat igaz. Jó, már selfie. Úgy, meg ott áll. Csinálj egy selfie-t, jó? Mondom, nem állszunk érte. Ez jó. Nagyon-nagyon biztos meg.
Fénylő, tágon író szemmel, figyelj, eladod a hangunk. Istenem, hát mi vagyunk? Fénysugár a körben, jöttél akkor és én jöttem. Látod, így volt, így van sorsunk. Most élünk végre, nem csak álmodunk. Egyetlen vagyok, az én, két kis virág, érthetetlen boldogság. Ezek vagyunk, mióta csendben, ennyi lettél, ez még ég. Mikor másnap, nem süt a ég. Akkor is ragyog az ég. Én összeillő ebben, félő tágolító szemmel. Figyelj, lerakod a hangunk. Istenem, hát mi vagyunk. Én sugár a közben. Akkor és én jöttem, végre megtaláltak a téged. Hát feledjük az elhúgötteket. Én összeillő ebben, félünk tágban író szemmel. Figyelj, leadod a hangunk. Istenem, hát mi vagyunk. Fénysugár a körben, jöttél, akkor és én jöttem. Végre megláttam a téged, és köszönöm az egész életem. Jött a torta! Visszaállom. Alátettünk ezt. Visszaállom. Az jó. Visszaállom, így is, úgy is. Visszaállom, úgy is. Ja, bocsánat. Jó. Egy kicsit itt hátul megmutatok, nézzétek. Igen. Megvágjátok, és akkor leszedjük a tetejét, jó? Hol a Kriszti? Hol vagy? Itt van a Kriszti. Nem szabad fölvágni olyan. Ez is csillog. Jó, akkor megkamerázkodom. Bocsika, gyertek álltok erre az oldalára. Motos beszélből ne jön létre. Bácsi! Legyen kedves bácsi! Valakinek ezt kéne onnan vennie így.